gyerek! Ne! Nem volt ilyen. Gyerek! Ugye Fortnite-ban vannak challenge-ek, én egy challenge-et hoztam el nektek, csak széfekre ugorhatók, és annak a lootjával mentek harcolni, meg bármit csinálni, meg ugye más playereket, akit megöltem, azoknak a cuccaival. De vágjunk is bele, ne húzzuk tovább a szót. Hát, hogyha most megnyomom ha kiugrok, akkor el is indul a játék. Várjunk. Nem béna leszek. Akkor hát igazából alszok, aztán volna folytatom. Hát itt igazából nem volt olyan sok minden, felvettem a kezdő lootot, itt ebből a csatban kinyitottam ugye ezt a Big Shieldet, ugye ezt benyomtam, beszélni se tudok, benyomtam, utána ledobtam ezt a bigyó izét, amivel látom a cuccokat, utána megöltem ezt a botot, utána mentem tovább egy ilyen következő zsákra, amiből nyitottam egy baseball ütőt, amivel imádom. Szóval imádom ezt a baseball ütőt. Mint ebből a chestből nyitottam még egy ilyen Big Shieldet, benyomtam. Amúgy itt nagyon fáradt voltam. Tényleg, hogyha valamit elrontok, ne írjátok le kommentbe, majd ugye a vágásnál biztos észreveszem. Igen, hát itt igazából nagyon jól voltam, és hát igen, pár élet erő veszítésével, de kinyitottam a széfet, ami nagyon nehéz volt, mert hát igen, ahogy látjátok, igen. Itt azért jó voltak a lootok, ugye a God Chest, meg igen, az volt a baj ugye, hogy ezt a coint, ami ugye ezt ad, ezt ugye nem tudom elmenni a marketbe, mert ugye igen. Én ennek az autósokának azért úgy ültem, nagyon durván, mert lega, és azért a lega is sokat tud sebözni. De én hülye. Hát elkezdtem ugye, vagy nem vagyok hülye, elkezdtem ütögetni ezt az aranyizét, hogy szerezek aranyat. Igen. Hát utána meg elindultam másmerre. Nem voltam, vagy ugye itt elolvasom, mit csinálnak ezek a dolgok. Aha. Azt mondtam, hogy harcolni fogok, én azt szerintem visszavontam. De úristenem, miért vagyok ennyire hülye? Nem harcolok. Kempelni fogok, nem. Ezekkel a lootokkal nem. Hogy lehetett veszíteni? Nagyon jó lootom volt, nem tudom miért. Jó. És minden történt ugyanúgy, ami az elsőben volt, és csak nyitottam, lootoltam, széfet nyitottam, harcoltam, sebződtem, lootoltam, céloztam, ami csak történhetett, és igazából bejutottam, nagyon jó volt a loot. Azért a kedvenc pisztolyomban egy epiket kaptam. Mostantól fogom már
van, az ilyenkor arra szoktam, vagy arra szoktam még ilyen barátaimmal rámenni. Szoktunk. Ide biztos találkozok emberekkel, most nem találkoztam. Jézusom. Jó, hát akkor gyere. Úristen. Mondhatnátok, hogy vegyem fel ezt a mutat. Én azért nem veszem fel, nem vagyok jó mamuttal. Ott van fent egy gyerek. Arra most rámegyek. Aha, nem éltem meg. Aha. Jó tört. 32 white. Megy. Jaj, mami. Hát itt igazából lootoltam, utána találkoztam egy emberrel. Igazából semmi különös. Ott volt egy másik is. Igen. Gyerek! Ne! Nem volt ilyen. Gyerek! Fú. Hát úgy voltam vele, hogy igazából holnap folytatom, és hát úgy is volt, és hát kiléptem a menübe, és hát másnap találkozunk. Hát igazából itt volt ezelőtt egy meccs, igazából egy 7. helyezettet értem el, nagyon béna voltam, ezen a napon az első meccsem volt, igazából szorult helyzetben voltam, viharba haltam meg, mert megpróbáltam menni, nem figyeltem a viharra, mindegy, nagyon. Mint mindig elkezdtem lootolni, széfet nyitni, ugyanaz. Hogy nyárik egyet, legalább. És ebből már azért mennyi idő telt el? Azt hiszem 1 óra, mert 1 óra 2 perc, 3. És nem vehetek fel floor lootot, engem az zavar mindig. És az autó, jó, én is autóban vagyok, de...
hol van? Jaj, ez ilyen... És így mint egy nagyon rossz dolgot követtem el. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Azt mondtad rá, hogy nem vagy feliratkozva? Nem vagy feliratkozva? Nesze neked! Nem vagyok. Akkor te is... És utána csak haltam. De utána minden megváltozott. Jött egy barátom, Zalán. Igazából úgy döntöttünk, hogy bemelegítünk és pitezünk. Itt nem indítottam el a stoppert, mert gondoltam, hogy ez nem a kihíváshoz tartozik, de csináltam ehhez a pitezéshez egy kis összefoglalást. Hát több és fél sikerrel vesztettünk. Marcival is ez volt a helyzet. Hát igen. Jó, szólsz. Nekem is. Mi? De mi? Hát télibát találtam! Hát Móni. Ez az. Amúgy szerintem menjünk kicsit lejjebb. Amúgy el kéne menni oda fel arra a sziklára. Na, most nem tudok jelölni oda. What? Arra a sziklára el kéne menni. Kérsz egy boostot, hogy gyorsabban odaérj? De mi? Hát nem azt mondom, hogy olyan lett, mint az előző, de olyan lett. Hát aztán összeállt a Kiscsapat, Peti, Marci, Zalán és én. Hát nem volt a Kiscsapattal sikerünk, nem vágtam bele. Igazából a ChatGPT-t megkérdeztem, hogy mit csináljak, és chillezzek vagy agresszív maradjak. És én úgy gondoltam, hogy dönts el a ChatGPT, hogy csinálják, és hát egyértelmű. Megkérdeztem tőle, hogy 1-es vagy 2-es, és azt mondta, hogy 1-es, és chillezni fogok. Igazából chilles meg a középutat ugyanolyan, mint amit igazából ki kellett volna választanom, nem mindegy. Zavarnak ezek a hangok, esküszöm, hogy elkezdem ütni, üst, vág a pált. És akkor majd erre kell rádobni. Most. Nem vagy feliratkozva? Mit mondtál, nem vagy feliratkozva? Hát akkor ezt érdemled. Szóval ilyenkor be kell falazni, legerősebb fallal, nem tudom mérebbel, remélem nem jön de senki. Amúgy ez ilyenkor érdemes lenne, hogyha ez nem lenne itt. Nem mindegy, ezt itt elvesszük. Jó. Elvesszük. Még egy Sub-Zero. Meggondoljuk, mit veszünk fel, mit nem. És úgy őszintén, ahogy nézem, nincsen shotgun itt.
Gyere ide! Mi a rák? Menj el, menj el, menj el! Nem el! Ezt! Na, figyeltem oda eléggé. Mögöttem lett valahogyan elment. Jó émje volt ez azért. Igen. De következő kör lehet, hogy mindent megváltoztatott. Na nézzük is meg, hogy mi történt. Mint mindig felútoltam magam, kerestem én dinamitot, ami egyáltalán nem sikerült annyira jól. Igen, hát itt a banknak a lootolása, mert a széfnek a kinyitása, az se volt annyira könnyű, de megcsináltam. És igen, ugye a baseball az segített igazából könnyen, de az se volt annyira könnyű már így. Hát olyan fáradt voltam, mint már éppen a halálom nagyon akartam már, hogy vége legyen, mert azért lehet, hogy vége is lesz, ki tudja. Már most az a bajom ebben a helyjel, hogy hát jó, nem, amúgy ennél egy valami jó van, csak ehhez a kihívás az pont nem jó, hogy nagyon közel van a market. Nem, ki kell kerülni, nem megyek fájtba, jó? Nem akarok fájtolni, de hogyha mégis kéne fájtolni, akkor adom. Csak search partizni kellene. Ott van sávú. Menjünk el. Nem. Chill. Azt mondja, hogy úristenem, hát hogyan chilleljek, hogy... Chill. Próbáljak meg lootolni, ahogyan csak tudok, de ne... Bár hogyan loot... Igen, ez most kicsit azért nehéz, bár... Jó, ez nagyon előnyös ez a helyzet. Hogyha lenne jó aimem. Jó, hát ez nagyon előnyös volt. Ezt megérte. Jó. Én most azt mondom, hogy ide jövök. Ide jövök. Azt tudja, hogy majd itt vagyok. Nem, itt okosan kell meggondolni dolgokat. Utána egy olyan meccset fogok játszani, ez
ezt lefogom, és hogyha azt megvinelem, én esküszöm. Ez nem előnyös, nem előnyös helyzet, ez egyáltalán nem előnyös helyzet. Most nem mondom azt. Nem, megyünk. Menjél, Musa. Nem. Én nem támadtalak. Előnyös helyzetűnek kell lenni. Jó, kapta. Kapta. Easy. Na. Nem hiszem el. Menjünk. Nem foglalkozunk vele. Elment, kész. Majd ebben 60-at tudok hírálni. Meg 200, de csak HP-t. Jó, megyek ebben. Tovább. Hát ugye ez lesz a meccsnek a legrosszabb döntése, de akkor majd tudom majd, hogy a meccsétes sokkal jobb. Ha meg nem, akkor meg nem lesz a tudásom. Az egyiket elhagytam, de már nem, itt azt kell csinálni, le kell csicskítani, mert hogy le kell gyengíteni a dobit. Nem ebben a genyóval, az elpusztításával, de mindegy. Úristen, nem hiszem el. Top 10, let's go, elintézte. Aha. Ezt hátrányos helyzetnek tartom.
Ha most indul el, akkor nem. Ezt hátrányos helyzetnek tartottam, hát... Jó, let's go, rám szűköl a kör. Azoknak, annak el kell mozdulnia, de én terrorba fogom tartani. Jó, ez a terv. Töltsünk be minden fegyvert. Menj rá, vissza. Ez a tiéd. Ez az enyém volt, jó? Nem baj. Menj vissza. Figyelj. Nem vagyok itt, jó? Ez kicsit fordítva történt a terroron támadás. Ugye, ahogy tudom, ugye a terror támadás az ugye a terror támadás. Be van tiltva, de fán tetején lenni az is be van tiltva. Nem akarom. Nem öl meg. Jó, ott sincs a hírem. Cool. Jó, 83-at kapott. Le. Jó. Taktika. Ez nagyon jó addig. Aha. Jó, GG. Az is meg a... Jó, menjen innen. Menjen innen most azonnal, jó? Köszi. Nem. Kettő között vagyok. Az így kapott 110-et, jó? Jó, gyönyörű. Mert ki tetszett fel? Gyönyörű. Nagyon remegett a kezem, de nagyon durván. Konkrétan azért nem tudtam célozni itt például. Nagyon jól épít. Jó helyzetünk.
Jó, megszórjuk. Aha, neki is van ilyenje. És ez nagyon... Kapja? Kapja? Nem hiszem el. Megvan! Megvan! Hát igazából ez 4 óra után nagyon jó, hogy meglett. Úgy örültem neki. Még mindig érzem, jó, másnap van, még mindig érzem, hogy örülök. Ez olyan stressz volt rajtam, bár amúgy azt sajnálom csak, hogy 51-szer XP-t kaptam ezért a meccsért. De nagyon, nagyon. Esküszöm. Még mindig érzem, hogy 8 killem lett. És azért a headshotokból csak 6 lett, de nagyon örülök neki, hogy sikerült ez a nyerés. Köszi, hogy itt voltatok. Nagyon köszi, hogyha végignéztétek, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot, mert ez nagyon összetetten volt így megcsinálva. Első olyan, hogy stopperes, még ezt feltaláltam, eltelt 5 év. Nagyon köszi, és tényleg írjátok a kommentbe, hogy mi legyen a következő challenge, vagy milyen videót csinálják Fortnite-ba. De kizárólag Fortnite-ba. Meg írjátok le, hogy ti mennyi idő alatt tudnátok ezt megcsinálni, vagy csináltátok meg.